Miért ezt az iskolát választottad? Mert itt a környékből szerintem ez a legjobb iskola. Helyes, ez így is van. És mit vársz a golyatábortól? Hát, hogy megismerjem az osztálytársaimat. És várod? Várom, igen. Gomgyárban dolgozom. Egy gomgyárban dolgozom. Egy nap odajött hozzám a főnököm és azt mondta. Egy nap odajött hozzám a főnököm és azt mondta. Te Józsi! Te Józsi! Nem dolgozol eleget? Nem dolgozol eleget. Mi a kör definíciója? Nem tudom, mi a kör definíciója. Azon pontok halmazásukban, mely egy adott ponttól egyenlő távolságra vannak. Szia, mutatod be kamerának! Kovács Marcell. Kovács, ez nagyon ismerős név nekem. Hallottál, hogy az iskolában minőségi testnevelés és spanyol oktatás folyik? Igen, hallottam. Milyen volt? Mi volt? Milyen? Puszi. Jó volt, mondjuk azt. Hogy tapsol egy ötvösös diák? 3-ra tapsolunk. 1, 2, 3. So hold my hand, I'll walk with you, my dear. Melyik csapat kapusa vagy? A kékeké. Mennyi az eredmény? 0-0. Vigyázz, mert lőnek! Hogy tetszik a meccs? Hát eddig jó. Ez itt a gólyatábor. Szép az idő, izgalmas a foci meccs és jó a hangulat. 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 A levegő. Szia! Milyen a mérkőzés? Fárasztó! Sokat kellett védened? Ne, annyira nem. Láttál helyes fiúkat a gólyatáborban? Meg tudnátok mondani, mi az ebéd? Rántott hús és krumpli. És ízlik? Finom. Megfelelően átfecsítve? Tökéletes. Szia, hogy ízlett az ebéd? Nagyon finom volt. Hát a krumpli vízérző volt, de a hús tetszett. Sziasztok! Mindenhallgatók! No way, no you didn't get my flowers. No way to say it better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Feel the moment got me feeling like a lemon head. Put you in the box just as wasn't this a cigarette. Single my regards, but regardless I get arrested. Ain't worried about the killers, just a young and Érzed magadat a gólyatáborban? Jó. Szia! Bemutatnád, mit kell csinálni, a feladatot? no, I can't stop, I was destined. Tetszik a gólyanap? Igen. Bemutatnád a feladatot, amit most ti épp csináltok? Ilyen Kinder tojásban lévő ajándékokat keresünk.
Miért? Mert azt mondták. Ki mondta? Górék, És miért kell ilyeneket keresnetek? hogy pontokat kapjunk. Nélkül apró házad, mondd mit ér, és az apa gyermek nélkül mondd mit ér, és az éj az álom nélkül, életed a tettek nélkül mondd mit ér. Gyerünk, Zolika a zene nélkül mondd mit ér, és az ötös a gólyák nélkül mondd mit ér, és Tata a tó nélkül, tavak nélkül. Jó az. És te a mikrofon nélkül mondd mit érsz. Hát a zene nélkül mit érek én? Zene nélkül mit érek én? Mondd zene nélkül mit érek én? Zene nélkül mit érek én? Tell me what you know about dreams. Tell me what you know about night terrors. Nothing. You don't really care about the trials of tomorrow. Rather lay awake